Harmadik B-osztályos növendékem 45 perces cselló óráját fogjuk most felvenni. Na, akkor Ricsikém, először skálát szeretnék hallani. Melyik skálát is kezdtük el tanulni? Az A-moll skálát. Jó, rendben van. Akkor most először szeretném külön vonókkal hallani az A-moll skálát. Ugye arra figyelsz, hogy végighúzod a vonót teljesen. Jó? Indulhat szép nagy hangon. Hogyan tudod az előre nyújtott távfogást még tisztában? Hogy tudsz rákészülni? Hogy tudod jól eljátszani? Hogy az első ujjad fordul, ugye, és üvegujjadat elereszted, jó? És így átadod. A első, ugye, a második között a nagy távolság, és úgy. Na, akkor jön ez még egyszer. Nagyon figyelj arra, hogy nagyon tiszta legyen, készülj előre az előre nyújtott távfogásokra, és akkor mehet még egyszer. Gyönyörű nagy hangon, jó? Ugyanúgy külön vonóval, jó? Mehet még egy. És erre figyelj, végig húzod a vonót, nem kell gyorsan. Köszönöm. És most itt majd a negyedik fekvésben is. Ez az. És húzd végig gyönyörű hangon. Vonó végig szólaljon. Azaz. Rögtön jöhet kettőt kötve, jó? Próbáljuk meg. És ugyanilyen szépen. Vigyázz, hogy tiszta legyen a negyedik fekvés. Azért, hogy egy aszimmetrikus vonás is legyen benne, játsszuk el hármat kötve, jó? Az egy kicsit nehezebb, mint a páros kötés, de nagyon hasznos, jó? És mehet. Nagyon szép. Most négyet kötve jön a skála, viszont tegyünk bele egy kis ritmust, jó? Játsszuk el kis nyújtott ritmusokkal, jó? Négyet kötve, kis nyújtott ritmusokkal. És nagyon pontosan. Vigyázz az előre nyújtottakkal. Kérhetnék ebből még egy fontosabbat, jó? És az előkészületeket az előre nyújtottakon, jó? Azaz. Azaz. Nyújtott ritmus fordítottja az éles ritmus. Jó, akkor kis élessel ugyanúgy négyet kötve szeretnénk tenni, és nagyon pontos ritmus. Tehát bal kézben nagyon tessék kikopogni a ritmusát. Jó, rendben van, akkor most menjünk tovább, majd nem felejted el ott a hangokat, és jöhet még egy aszimmetrikus vonás. Játsszuk el ötöt kötve. Jó? Azaz rendben van.
most akkor rögtön jöhet 8-at kötve. Ugye vigyázol a vonóra, és bal kéz egy kicsivel már gyorsabb. Nagyon ügyes vagy, és akkor ehhez képest játsszuk el egész vonóra is. Jó, most akkor nem félünk tőle, tehát van elég hosszú vonónk, el tudjuk játszani, bal kézben nagyon-nagyon, tessék kikopogni a hangokat, jó? Jó, utoljára jön, és mire figyelünk, az előre nyitott távfogásokra is. Tehát ha gyorsan játszunk, gyorsan kell gondolkodnunk, gyorsan kell reagálnunk, ellenben a vonónkat hogy kell húzni? Nagyon lassan, jó? Na gyerünk, utolsó próbálkozás. Jó, akkor a házi feladat az lesz, hogy ugye ezt ki kéne gyakorolni. Hogyan tudod ezt gyakorolni otthon? Ugye a különböző ritmusokkal. Jó? Tehát a különböző ritmusok hozzásegítenek ahhoz, hogy a kezed nagyon egyenletesen tudjon mozogni, és egyre gyorsabban, és akkor ezt gyorsan el tudod játszani. Oké, Ricsikém? Tehát akkor otthon ezt tudod így gyakorolni. Az éles ritmussal, a nyugodt ritmussal. Na jó, akkor most a kötések megvoltak, most viszont nézzük meg, hogy miféle vonásokkal tudjuk mindig ezt eljátszani, ezt a skálát. Jó? És a hangokat gyakorolni rajta. Akkor kérlek szépen játszd el a súlypontnál, a vonó súlypontjánál detásét fogunk játszani, és rögtön triolával játsszuk el a skála hangjait, jó? Tehát minden egyes hangra 3 vonót fogunk húzni, jó? A, ha, ha, ci, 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 jó? Súlypontnál és meg. Jó, egy picivel lassabban játsszuk el, jó? Ez még nem kell, hogy olyan gyors legyen, csak nagyon pontos legyen, jó? Ja, ta, ta, ti, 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 jó, és minden triola csoport elejét tessék meghangsúlyozni, jó? Egyszer ugye lefele jön, egyszer fölfele jön, súlypontnál viszont maradjuk, jó? Ez is otthoni gyakorlásra szól még, de nagyon-nagyon biztató. Most jöhet, súlypontnál maradunk ugyanúgy, és az apró pici 4. És kvázi ez már olyan gyors, hogyha még gyorsabb lenne, akkor ez a gyors detásé lassan-lassan felugrik, ugye? Na gyerünk, próbáljuk meg. Mehet. Nagyon-nagyon szép, jó? Akkor menjünk tovább, és játszunk staccatót. A staccato, a staccare az mit is jelent? Szaggatottan, tehát szaggatni, kiszaggatni, kitépegetni a vonóból. Jó? Na akkor gyerünk. Hogy van ez? Nyilván. Jól szaggass. És mire kell nagyon-nagyon figyelni? Mikor lesz jó ez a vonás, hogyha a mutatóujjad nagyon érzékel és mindig elindítja a hangokat, jó? Elindítja, megállítja, elindítja, megállítja. Na akkor gyerünk, ezt most meghallgatjuk még egyszer, jó? És erre nagyon figyelj, jó? Egyforma 4 hang legyen. Azaz. Most gyakoroljuk még egy kicsit
a kápánál és a vonó csúcsánál levő játékot. Úgyhogy arra kérlek, hogy akkor induljunk el a kápától, jó? És minden hang lefele jöjjön, jó? És menet közben visszateszed szépen a kápához. Úgy mehet, jó? Ha-ha-ci, induljon el mindegyik. Ha-ha-ci, de legyen szép hangja, zendítsd meg, kondítsd meg. Ez az. Köszönöm. Jó, most ezt próbáljuk meg fölfele is. Ugyanúgy maradunk a kápánál, jó? És most fölfele indítjuk. Minden hang fölfele indul. Zendítsd meg, kapaszkodj bele. Azaz. Emelgesd. Azaz, rendben van. És most akkor menjünk ki a csúcshoz. Na ott azért egy kicsit kellemetlenebb lesz, jó, de egészen tényleg a csúcshoz, és akkor innen induljunk el, jó? És most nem kell emelgetni, most csak egymás után jönnek hangok, de itt a csúcsnál maradunk, és körülbelül ennyi vonóval lehet játszani, jó? Na gyerünk! És most akkor pont fordítva, ugyanúgy ott maradunk a csúcsnál, de most fölfele kezdjük. Jó, itt maradunk, és ott kapaszkodni. Jobb kézben nagyon érezni. Ott maradni csúcsnál. Nagyon szép, nagyon rendben van, nagyon köszönöm. És most nézzük meg az A-moll skálához tartozó 3-as hangzatfelbontást is. Jó, nézzük meg az akkordokat, hogyan jönnek egymás után. Szeretném hallani, mi is lesz az A-moll akkord, a ABC-s nevekkel meg kell mondani, akkor hogy épül föl? Ugye A, igen, az A-moll 3-as hangzatnak mik a hangjai? Az alapja az A, és utána a A után jön a C, és utána AC, és az I. ACI, jó? Tehát ezt fogjuk először hallani. Először szeretném meghallgatni külön vonóval, aztán 2-t kötve és 4-et kötve. Nyilván a végén, ahol a 6-8-as van, az 3-at kötve fog jönni, jó? De itt az akkordváltásokat azt meg így szeretném hallani. Jó? Tehát akkor először külön vonóval. Azt el tudod nekem mondani, ami visszafelé egy kicsit hamisra is sikeredett? Az, amikor, az hanyadik fekvés is? Nem, vigyázz, az már a harmadik fekvés, mert ugye a 4. új helyére teszem az első ujjamat, ott a 4. fekvésben tessék eltalálni azt a D-t, utána az F-et, és vissza, amikor a plazsoni A-ról jössz vissza, akkor is eltalálni azt az F-et. Úgyhogy azt tegyük ki, mert az volt az egyetlen nehéz, jó? Azt játsz el nekem, légy szíves, akkor külön vonóval, úgyhogy A, D, F, A. Jó? Csak az az áhúros rész kell. Jó? Bocsánat, ebből még játszunk egy párat, és nagyon óvatosan figyelj. Na, még 2. Na, még egy utolsó. Jó, tehát a többi 4. fekvés, meg első fekvés, ez az egyetlen, ami 3. fekvés.
Na, akkor most szeretném hallani 2-t kötve ezt a 3-as hangzatfelbontást. Jó, gyönyörűen, nem kell gyorsan játszani, jó, de szép hangon lehet. Nagyon-nagyon szép volt, nagyon szépen köszönöm, és térjünk még vissza egy utolsó eljátszás erejéig az ámos skálához, jó? És méghozzá szeretném megvibrálva meghallgatni. Tudod, hogy gyakoroltuk korábban is a folyamatos vibrátót? Nem, most csak a folyamatos vibrátót. Tehát egyik új átadja a másiknak a magát ezt, és külön vonóval fogjuk eljátszani, jó? Nagyon lassan húzod a vonódat, jó? És szépen megfigyeljük, hogy hogyan adják át az ujjak. Az első ujja harmadiknak, harmadik a negyediknek, és így tovább, ahogy megyünk föl, jó? Tehát erre figyeljük még, jó? És próbálj meg kilazítani a kezedet, jó? Bocsánat, de az skála volt. Tehát nem a 3-as hangzatfelbontás, hanem a skála, jó? Próbálj nagyon átadni, megmozdítani a csuklódat is, és már ott a mozdulat, már nyújtod előre, átadod, és még hosszabban húzd a vonódat. Ez sima C. Első ujjad, és már ott vagy. Harmadik ujjad a flazzsoli, és most jövünk vissza. Próbálj kiszabadítani a csuklódat, azaz föntről fogni a hangokat, megmozdít, azaz köszönöm, ez az, és ott van mind a 4, föntről nyomod, fordítod a csuklódat, vigyázz magas az A. Na, hol van az az A? Keressük meg. Magas. Bizony ott van. Jó, tehát azért, mert ugye vibrálunk, azért attól az intonáció még nem tűnhet el, tehát attól még tisztán kell játszani. Nagyon rendben van, és akkor most térjünk át az etűdre. Na, akkor az órai munkánkon a következő Kummer C-dur etűdje, és most ezt fogjuk megnézegetni. Jó? Nincs akkor indul. Akkor szedjük ezt a részekre. Ugye otthon is úgy kell gyakorolni, hogy szoktunk gyakorolni otthon is? Ugye részenként szedjük, jó? Már az első körülbelül másfél sor, ugye az első fele, és utána következik a másik. Na akkor most nézzük meg. Már csak megkérdezem, hogy mit kérnék. De szerintem már te tudnád is. Hát igen. Tehát a hosszú hangokat tessék gyönyörűen megvibrálni, ugye nehezítve van fekvésváltással, de szerintem ezt meg tudjuk oldani, és még egy kérésem lenne, miután ugye ebben vannak félkották, meg 3-ig tartó hangok, és 8-adok. Tehát ne tessék a 8-adokon sietni, a 8-adokat kéne nagyon kiátszani szélesen, jó? Na akkor induljunk el, és nézzük meg az első felét, és tessék figyelni a gyönyörű, szép, hosszú, megvibrált, hosszú hangokra. A lábodat légy szíves tedd le. Ez nagyon fontos, hogy tartsd magad. Hol? Aha, bocsánat, ezt nézzük meg.
Bocsánat, akkor szedjük ki ezt a do mi szót és ezt a HF-t, ezt szedjük ki. Csak ezt a kétszer-három hangot gyakoroljuk. Köszönöm, azt nem is kell. És jön a másik. A H, az F és az E. Jó. Szeretnélek megkérni arra, hogy nem nézd bele a kottába, hanem csak jobb kezedet, bal kezedet figyeld. Nézd, hogy mi történik, jó? És jó, ezt tessék kijavítani, még egyszer. És oda készül, és jön a másik három. Jó, amikor ugye fekvést váltunk, akkor a bal kezünk nem így meredeken lefele megy, hanem ugye magunk felé, kicsit magunk felé játszunk, erre váltjuk a fekvést. Jó, és akkor biztos, hogy eltaláljuk a hangokat, és nem fogunk leesni a záhulról. Jó, akkor ezt eljátszunk még egyszer, jöhet még egy belőle, jó, és ne a kottát nézd, hanem arra figyelj, hogy mi történik. És már utol, visszateszed, és jön a H, bocsánat. Ez az. Bocsánat. Na, most akkor be lehet játszani a másik 4/8 is. És. Jó. És még egy olyan kérésem van, hogy ne zuhogjanak le. Szépen guruljanak le. Az a 4/8 guruljon le, jó? Tehát ne az legyen, hogy tiratit, jó? Tehát ne ugorjanak össze. Szépen, egyenletesen, jó? Van ideje, tessék azt az időt betartani. Jön egy utolsó belőle, és mentünk tovább, jó? Jó, jó, és bátran tessék meghúzni a vonót, jó? Mert most nem szólal meg. És most tovább megyünk. Nem siet. Bocsánat, most álljuk meg, mert ez már ugye a második fele, jó? És még egy, szeretném hallani ezt a lezárást, és nézd meg, az utolsó negyed után mi van még? Egy szünet. Na most ezt a szünetet szeretném hallani. Tehát ha most ezt úgy veszed, hogy énekled, akkor az éneklésben is a frázis végén muszáj levegőt venni. Ha nem veszel levegőt, akkor megfulladsz. Na most ez a szünet, ez pont a levegővétel helye. Jó? Tehát megint fogjuk össze, játsszuk el, és tessék a végén szünetet tartani. Jó? És nagyon-nagyon szépen most már megszólaltak, tehát guruljanak le, de ne zuhanjanak le azok a 8-adok. Jó? Nagyon szép, és itt se veszítsd el a türelmedet. Jó? Tehát szépen egyik úrról a másikra. Jó? Akkor indul utoljára, és hogyha szépen szól, akkor mehetünk el. Jó? És tessék szép nagy hangon játszani. Bocsánat, egy kicsit üljünk még. Rendesen. Jó? Jó, azaz, hosszú nagy vonó. Szűn. Jó, és utána lehet majd tovább menni. Most már csak egy valamit hiányolok belőle, azt, hogy te ezt elénekeld. Tehát, hogy nekem el szeretnéd énekelni, vagy magadnak el szeretnéd, vagy a közönségnek el szeretnéd énekelni, jó? Tehát menjen előre, mutasd meg, nyíljon ki. Például az, hogy elindulsz célról és feljutsz a G-ig. Aztán megint vissza, aztán megint föl, jó? Ezeket mutasd meg nekem, és legyen lendülete, jó? Nem gyorsan kell játszani, lendületesen, jó? És mehet. Na most lehet tovább menni. Hogy van tovább?
Azaz, jó rendben van. Na akkor hogy van ez a közepe? Egy fél pillanatra, hogy kérjem el tőled a csellódat? Jó, tehát azt szeretném, hogy ki kéne játszani azokat a nyolcadok. Jó, tehát mindegyiket. És ha át tudod adni nekik szépen a vibrátót, az is jó, de ott lenni jobb kézzel, bal kézzel. És utána na, akkor gyere, próbáljuk meg ezt a második felet. Jó. Jó. Így. Innen a második felétől megyünk. Jó. Jó. Tehát a második felétől megyünk. Jó, megpróbálnánk ezt egyszer külön vonóval eljátszani, hogy jó, tehát érezzük meg, hogy mennyi vonót kéne használni. És utána üres D. Jó, na most, hogyha összekötjük a hangokat, akkor is így szólaljon meg. Tehát ilyen érzettel szólaljon meg. Mehet akkor még egyszer, és most játszok az eredeti kötéssel, jó? Aha, csak tessék időben felcsúszni. És lassan a jó, na akkor ezt most még egyszer eljátszok, és játszok el úgy, hogy jó, tehát tegyél bele a négyes kötésbe megint egy. Jó, még egyszer. És most jön a másik. Azaz. Rendben van, és még egy kérésem van, ne síress vele. Nagyon szeretnék hamar túl lenni rajta, de nem ez a lényeg. Mutasd meg nekem, annyira jó. Hogy hívják ezt, amikor félhangonként jönnek egymás után a hangok? Azt úgy hívják, hogy... Úgy hívják, hogy kromatika. És az egy érdekes dolog, jó? Tehát ez egy nagyon érdekes dolog, és azt nagyon meg kell mutatni, jó? Azt meg kell mutatni, élvezni kell, hogy ott egymás után félhanggal jönnek a hangok. Jó? Na gyerünk, akkor mehet még egyszer? Hol? Nem siet, és tessék öltözni ezt a helyen, magas. Jó? És... Ne siess el, tessék játszani. Jó, és még egyet szeretnék. Ne csak bal kézbe halljam, hogy kijátszod, egyébként még jobban ki lehetne kopogni a hangokat. Tessék jobb kézben is, tehát halljam, hogy jobb kézben is igenis minden hangot eljátszottál. Tehát ne csak így elszaladjon a vonód a négyes kötésben, jó? Tessék ott is érezni minden egyes hangot. Utolsó jön és megyünk tovább, jó? Hol? Ez az, és a másik is ilyen legyen. Ne akar sietni, és utána az van, hogy és jó rendben van, arra vigyázz, hogy ott kettesével van megkötve. És lassan húz, és azért az hosszú, jó? Na ez nagyon-nagyon szép volt, rendben van. Szeretném akkor kérni egy kicsi pihenő után, akkor így fogjuk azt otthon gyakorolni. Jó, Ricsikém? Jó? Szeretném azt, hogy ez most egyben megszólaljon. És amit most megbeszéltünk, azt megpróbáljuk betartani benne. Jó? Amennyire. És nagyon-nagyon tisztán és nagyon énekelve játszani benne. Jó? Na akkor induljunk neki, nézzük meg. Rendben van? Aha, és gyönyörűen. Képzeld el, ráteszed a karsót, és már mehet is.
bocsánat, nézd bele a kottába, mert ez még nem egy memoriter, nem baj, majd meg fogjuk tanulni, jó? Egyszer szépen lassan menjen végig, jó? Sokkal jobb volt, mint az előző. Na, és akkor, ha az etűnöt is befejeztük most, akkor maradt nekünk egy darabunk, ami pedig a kabarettű bohóc. Jó? Ha megnézzük ezt a bohócot, milyen tempóba fogjuk mi ezt? Hogy fogjuk mi ezt játszani? Vidáman gyorsan. Vidáman gyorsan, mert hogy az allegro ezt jelenti. Jó, és ha megnézzük a kottaképet, mi derül még ki belőle, hogy lesznek benne kötőív alatt legátó hangok, és még lesznek benne rövid hangok. Az mit jelöl? Mi jelöli azt, hogy ezt röviden kell játszani? A pont. A pont. Jó, tehát pont lesz benne. És ha megnézzük, akár szépen lassan neki eshetünk az első részének, az első sorának, és akkor utána megbeszéljük, hogy milyen technikai nehézségek lesznek még ebben a bohócban. Jó? Tehát most akkor az allegrót egy kicsit elfelejtjük, jó? Most egy kicsit moderátor tempóban eljátszuk, jó? Ez az első fele. Na, akkor mire kell nagyon figyelni? Ez az eleje, az AH-cis, az micsoda? Ott előre nyújtották fogást. Utána vissza szűk első fekvésbe. És akkor utána mi az a nehéz, ahol egy kicsit az intonációnk el is mászott? A félfekvés. Jó, és plusz a félfekvés után előre nyújtást is kell játszani. Jó, tehát ott viszonylag nagy távolságot kell járni. Na, akkor játsszuk el még egyszer, és nagyon figyeljünk ezekre, jó? Előre nyújtás, visszaszűkfekvés, és még a félfekvés is, jó? És nem baj. Azt szeretném hallani, innen szeretném hallani, ahol a félfekvés jön. Jó, idi, az nem kell csak az idi, cis, cis, aha, jó, ha ott ugye sima első fekvés van. Tehát ugye a félfekvés annyit jelent, hogy az első ujj helyére a második ujj kerül. Na de itt közben van egy sima első fekvés. És te ott is mélyebbre viszed az első ujjadat, jó? Tehát csak a félfekvésnél kell, ugye félhanggal lejjebb tenni a kezedet, itt simán. Na akkor erre figyeljük, és akkor már ki is alakul mindjárt. És, de nincs kötve. Ide, cis, simán otthon, újtod, most. Jó, tehát bocsánat. Kétszer kell ezt megtennünk. Itt meg kell tennünk az elején, itt sima, és utána ott határozottan megint meg kell tennünk, jó? Tehát a félfekvéshez oda kell készülnünk. Akkor mehethez még kétszer-háromszor játsszuk át, Ricsikém, jó? Mert ha ezt tudjuk, akkor az első felét már tudjuk is. Már csak fel kell gyorsítani. Na, mehetünk. Még egyszer. Innen bocsánat, határozottan menjen. Tehát ha tudjál róla, jó? Tehát határozottan tudja. Félfekvés, első fekvés, és megint félfekvés. Jó? Tehát erről nagyon tudni, és figyelni még egy kicsit. Sima.
van, és tessék előre gondolkodni egy kicsit. Jó? És melyik kezed jár elő? A bal. Mindig a bal. Egy hajszállal mindig a bal előrébb jár, jó? És csak utána szólaltatod meg, amikor bal kézben már ott bent vannak a hangjak. Na gyere, be! Na de, cisz. Tessék, aki szülni, és ott vagy. Cisz. Jó, bocsánat, ezt is megmutatom neked. Tehát erre kell nagyon-nagyon figyelni, és ezt kell nagyon megtanulni. Tehát cisz, itt marad, itt is jó, tehát itt marad, ugye itt vagyok, és még itt vagyok. De ezt annyira kell fejben tudni, hogy mikor merre kell menni, és a fejed ugye megtanítja a kezednek, hogy merre kell, hova kell tenni az ujjakat. Na gyerünk! Jó? Tehát még egyszer jön ez a rész. Csak az a rész, szerintem már megy memoritel is. Cisz, föl, sima, azaz. Nagyon jó. És a végig tessék megvibrálni. Jó? És most ennél lehet egy kicsit bátrabb is akár. Jó? Játsszuk el még kétszer, jó? Cisz, föl, mi körül is forog ez az egész első rész? Melyik újnak kell nagyon pontosan és tisztán megszólalnia? Az első. Az első. Jó? Tehát minden az első új körül forog. Az első új mindig ugyanaz. Tehát egy ilyen örök áthallunk abban az első részben. Jó? Jó, Ricsikém, akkor most előről eljátszuk az egész darabot. Az első fele akkor most már remélem, hogy szépen fog menni, és a másodiknak meg összeszedjük a hangjait. Jó? Na, akkor indulunk előről. És. Ott fel kell csúszni. Jó? Jó, még egyszer. Jó? Innen megyünk. Most. Visz. Vigyázz, megfordult a vonó. Jó, ez az első cisz. Előre nyújtva, aztán visszahúzva. Cisz, ha, ha, ha. Jó, akkor onnan megyünk, hogy tír, a, ha, cisz. Azaz. Cisz, a vége az kiváló. Akkor egyszer, bocsánat, de nézzük meg innen ezt az áhúros negyedik fekvés előre nyújtással. Ott megint mi körül forog minden? Az első ujj körül. Az első ujjat megmozdítani szigorúan. És itt a végén nincs is véges. De a második felét meg fogjuk majd ismételni. Na akkor gyerünk, nézzük meg. Innen megyünk. I, fisz, kisz, a, gisz, a, ha, cisz. Tessék ezt a negyedik fekvéset megnézni. Most nem ismétlünk, most ilyen részekben nézzük meg, jó? Majd ha egyben eljátszunk, vagy zongorában eljátszunk, akkor mindenféleképpen a második felét meg fogjuk ismételni. Jó? Na akkor gyerünk innen az E-től, ez fölfele fog jönni, D-húros első ujjad, D-húros első ujjad, és akkor fölfele indul. Első új marad. Bocsánat, még egyszer tessék odafigyelni, hogy az első új nem mozdulhat el.
Menet közben, ahogy ugye itt nehézkes az előrenyújtás, meg kényelmetlen, oda kell ragasztani, kvázi. Igen, na akkor még egyszer, bocsánat, innen indulunk, de onnan indulunk az égből. Jó? És az fölfele fog jönni, az hol is lesz? Fölfele. Így, jó? Így, víz, azaz. Tessék időben lecsúszni, és nagyon pontosan. Jó, és tessék a vonót húzni. Bedobálj, jó, rendben, egyezzünk meg akkor, hogy a 8. rövidek, de a 16-okat tessék húzni. Ez egy tehát nem ilyen ugrálós, jó? Jatatim, pam, pam, jatatim, pam, pam. Jó, 16-okat húzni, 8-adok lehetnek rövidek. És igen, a végén az új rendet be kell tartani, mert nem marad elég ujjad rá. Jó? Még egy utolsó, nagyon-nagyon jó lesz, és ez lesz majd a tempója is. Jó? Tehát majd ilyen gyors lesz. Tessék tapasztalni a vonót, és kiváló, rendben van. Na, most akkor visszamegyünk ide a második feléhez, kvázi akkor ismétlünk, és itt most mire kell figyelned? A negyedik ujjat kell ragasztani, és ahhoz képest jönnek a hangok. Egyszer szűk első fekvés, utána pedig hasz, tehát hátra kell nyújtani, hátra nyújtott távfogást kell játszani, jó? Tehát jó mély aszokat tessék ott játszani. Na akkor gyerünk, szedjük össze még egyszer. Most innen a második felétől indulunk, és megpróbáljuk akár odáig az íg eljátszani. Jó? Tehát ez a másfél sor legyen. És és most üres, és most megint csúszik. Oké, az már menni fog, akkor ezt most még egyszer. Még egy kicsit pontosabban. Még egy kicsit tisztábban, jó? Mehet még egyszer. C-B-A, C-B-A, ez jó mélyre, és gyakorlatilag a kötéseket vigyázni. Jó, és az azt F-et tessék megmutatni nekem. Csak azt F-át. Az az hátra van nyújtva. Ehhez képest az F ekkora távolság, és az át ide fogod húzni. Jó? Nem, hogy ez legyen. Jó, itt az bocsánat, ennek így kéne szólni, de jó? Tehát nem húzhatod össze az ujjaidat. Köszönöm. Na, akkor még egyszer esünk meg. C. És. Na de ez az egyik és húzni üresen. És itt a végén mit látunk a hangok fölött? A G, a GIS és az A fölött? Hangsúlyokat. Na, de az most már nagyon-nagyon szépen kezd kialakulni, jó? És amit gyakorolni kellene, és amit otthon is nézni kéne, mert most már egészen jól kezdjük felgyorsítani, és ez akkor lesz izgalmas ez a bobóc, amikor már gyors tempóban megy, jó? Nagyon-nagyon figyelni, fülelni, hogy tiszta legyen, jó? És a bal kezed ujjai nagyon-nagyon-nagyon-nagyon egyenletesen kellene, hogy járjanak. És akkor még egy, mivel lehet ezt még gyakorolni? Mit fogsz előszedni? A metronómot, jó? És akkor állítsuk be arra, hogy 110 legyen most egy 8-ad, jó? És akkor azzal végig tudod gyakorolni, jó? Minden hang a helyén legyen.
Jó? És akkor az órák összefoglalva, akkor mit is fogunk gyakorolni következő órára? Először is ugye az ámol skálát, azt ugye hármas sorozatszámban társokat. Igen. Több vonással. Többféle vonással, igen. A kummenetüdöt. Igen, és az etüdben mire fogunk figyelni? Hát olyan a... Vibrátóra, Igen. a megformálására. Jó? Tehát a nyolcadok nem rohannak el. Ez két gyönyörű mondat, amit én szeretnék hallani. Jó? Ez az egészet két gyönyörű mondatból áll. Jó? És akkor a bohócban hogy fogjuk gyakorolni? Ott is. Részenként. Részenként fogjuk gyakorolni. Figyelünk ugye a Előrenyújtásra, és félfekvésre, visszahúzásra. tásra. Igen, igen, tehát hogy nagyon tiszta legyen, és szépen lassan felgyorsítani. Tehát a metronomot elő kell kapnunk, és akkor a 1/8 legyen 110, és arra beállítod, és szépen gyakorolgatni. Jó, többször át kell játszani ahhoz, hogy ez menjen. Pécsikém, nagyon szépen köszönöm ezt a mai órát, nagyon szépen dolgoztál, és akkor következő órán találkozunk. Jó? Köszönöm szépen.